csoda, Betlehemben felragyogott a világ. Ma a béke leszállt közé, eljött a szeretet s a remény. Karácsonyban a kis Jézuska megszületett, nézzétek a történet. Istenem, a Te akaratodból élek itt a földön. Még nem igazán látom, mit kívánsz tőlem. Adj erőt, hogy meglássam a Te akaratodat, és azt szerint cselekedjek. Üdvözlégy, kegyelemmel teljes az Úr van te veled. Ne félj, Mária, kegyelmet találtál az Istennél. Gábor angyal vagyok, Isten küldött az égből, üzenetet hoztam szép tervéről. Édesanyád keres, téged választ annak, Szűz Mária, mondj igent az Úrnak. Vissza ne utasíts, ki jönni készül, szent próféták szava rég róla jövetől. Évezredek óta választóként várta, légy az édesanyja, Szűz Mária drága. Meglepnek szavai régi hírnök, bár sejti már népen, hogy az idő eljött. Mégis miképpen lesz? Mondd el, nem tudhatom, nagy kegyelmet, miért éppen én kapom? Bűntelen a lelked, téged választ Istenem, Szentlélek ereje munkálódik ebben. Ne félj át, Szűz, ne félj, mert áldott vagy, ki eljön szívedből imádja. Íme én Uramnak szolgáló lánya vagyok, szent végzése mindent elfogadok. Bár tudom, lelkem tör fogja átjárni, fájdalmak útján sem fogom őt elvadni. Réges rég megírták a nagy próféták, hogy a megváltót majd sokan nem fogadják. Vidd a válaszom, én elfogadom, a világ megváltóját szeretettel várom. Mária, mi történt? Nem érzed jól magad? József, egy angyal jelent meg nekem, és azt mondta, gyermekem születik, aki a magasságbeli fia. Micsoda? Mária gyermeket vár. Azt hiszem, ha ez kiderül, nagy baj lesz. Az lesz a legjobb, ha titokban bocsátom előtt. József, Dávid fia, ne félj feleségül venni magadhoz Máriát, mert aki benne lakozik, a Szentlélektől van. Fiút szül, a Jézus nevet fogom neki adni, és ő lesz az, aki megváltja világot bűneitől. Legyen meg az Isten akarata.
Csendet kérek! Rendelet a felséges és nagyhatalmú Augustus császártól az egész földkeresség számára. Népszámlálást hirdetek minden nép számára. Haladéktalanul mindenki induljon el saját városába, hogy összeírják és számba vegyék. Azok, akik nem engedelmeskednek, súlyos büntetésben részesülnek. Mária, csomagolj, azonnal indulunk. Hová megyünk? Az a parancs, hogy mindenkinek a szülővárosába kell menni. Betlehembe indulunk. De József, az nagyon messze van. Hogy fogom bírni az utat ilyen állapotban? Hát nem segített eddig is rajtuk, ha jó Isten. Biztosan ezután is vigyázni fog ránk. Igazad van, József, menjünk. A jó Isten áldja meg kegyelmet. Nagyon hosszú után mögöttünk, feleségem áldott állapotban van. Nagyon hálásak lennénk, ha befogadnám minket éjszakán. Sajnálok, jó ember, az előttetek jövők már minden helyet lefoglaltak. Nincs több hely a fogadónkban. De tudok egy kis távot, csendes, meleg hely, oda menjetek. És hogy sok a birka, ott szülessék Jézuska. Igaz, barlang ez a hely, de találunk majd ott egy sarkot. Berendezünk mindent, kisöpörjük tisztára, megáldozunk szalmát. Úgy várjuk az ég urát, kis Jézuskát. Jól van, József, menjünk hát, készítsük el kisárgát. Jóságos Szent Istenünk, a megváltót küld el nekünk. Bizony most már jó volna, ha jönne az ég ura. Az emberek rosszak, lopnak, csalnak, hazudnak. Sose volt ilyen rossz a világ, mindenhol csupa gonoszság. Bárcsak jönne már a megváltónk. Ébredjetek, pásztorok! Jaj, te meg ki vagy? Én kis angyal, mondom néktek, ne féljetek. Örömet hoztunk néktek, nagy örömet. Megszületett megváltótok, keljetek föl, menjetek a városba, ott találjátok Jézust a jászolva. Mit mondod? Megszületett. Nosza hát, szaporán, induljunk el jókorán. Üres kézzel ne menjünk, ajándékot mit vigyünk? Nekem van kis sárgacskám. Én megiszek kenyeret, hozzam meg a szívemet. Hát nekem van egy báránykám.
Égi vendég földi testben, hozzánk szállott ismeretlen. Vigyázok rád, égi gyermek, oltalmazlak, felemelek. Kisded Jézus, eljöttünk, jászolod előtt érdelem. Angyalszóra siettünk, tár ki felénk két kezed, tekints ránk szép szemed, szívünk szavát hallgass meg, imádásunk fogad el. Királyt vártunk kastélyban, közénk jöttél barlangban. Kicsi jászlat durva, fekhelyett csak szalma. Én mégis hiszem, Isten vagy, bízom benne, szavadnak. Szeretettel köszöntelek, kicsi Jézus, imádom. Égi kisded királyom, szegény vagyok, de neked adom legkedvesebb bárányom. Én megadok friss sajtot. Kérlek, égi kisdedem, fogad tőlem kenyerem. Tudom, szíved úgy szeret, mint én ezt a kenyeret. Szegény pásztor jó magam, utoljára maradtam. Üres kézzel állok itt, mégis él a szívemben a hit, remény. Nézzétek a csillagot, mely nem csak a betlehemi pusztában, hanem messzi idegen földeken is ragyogott, és ide vezette a bölcseket. Üdvözlégy, ó drága vendég, akit küldött a kegyesség, mindeneknek alkotója, az embereknek megváltója. Vigadozunk új fényednél, leborulunk szent színednél. Szénát közé könnyet öntünk, kicsi Jézus, így köszöntünk. A földön már új napvilág van, dicsősége magasságban. Angyal néki ezt kiáltja, tiszta szívvel őt imádja. És mi immár angyalokkal, tiszta szívű pásztorokkal, jászlod előtt áldunk téged, te adsz nekünk békességet. Szűz Mária, vigadozz, már feludom már csillagot már. Áldanak a földi népek, és boldognak hívnak téged. De mi itten nézzünk rá, az, hogy jöttünk meg jóváján, tartassuk az ég Urat. Köszönöm nektek, kedves pásztorok és bölcs királyok, hogy ide jöttetek, ajándékot hozva imádni a kisdedet. Bőséges áldás szálljon rátok, és áldjon meg mennyei atyátok. Bőséges szeretetek kísérjen el az életbe.
távol az a kicsi, kedves játszó. Ha kutatom, megleletem, lehet szívem is Betlehem. Fogadjuk hát Isten fiát, nyissuk meg lelkünk ajtaját.